történelmi időutazás, középkori forgatag, szertartásjáték, néptánc, népzene, könnyűzenei koncertek, katonazenekari fesztivál. Ez mind-mind helyet kap az augusztus 9-én elstartoló Székesfehérvári királyi napok programjai közt. A fesztivál augusztus 9-én 20 óra 30 perckor látványos fesztivál nyitánnyal indul. A fesztivál nyitánynak vannak hagyományosan visszatérő elemei. Azért biztosan sokan előttem itt elmondták, akár Szikora igazgató úr is, hogy az idei év központi királya negyedik Béla lesz. Természetesen a megnyitó is hozzá kapcsolódik. Az ő életét fogja egy picit felülelni, egy picit dramatizált módon bemutatni, nagyon sok közreműködővel. Tehát ez az egyik hagyományos része, amikor egy kis műsorral kedveskedünk az ide látogatóknak. A másik része polgármester úr beszéd, aki köszönti ugye a megjelenteket, és egy jelképes gomb megnyomásával elindítja a királynapokat, ami után egy fénysó következik. Ez a fénysó is egy olyan dolog, amin már nagyon régóta dolgozunk, és kerestünk hozzá egy olyan fiatal embert, akinek kötődése is van Fehérvárhoz, aki egy nagyon jó fénytechnikus, és örömmel el is vállalta. Ő Lukácsovics Máté egyébként, aki a Margaret Islandnek is a fénytechnikusa, meg nagyon sok zenekarnak. Úgyhogy ő vállalta el, és ő lesz itt velünk majd, sőt már dolgozik, és én már láttam látványterveket is, 3D-s látványterveket, úgyhogy azt hiszem egy szép fénysóval fogjuk megnyitni majd a királynapokat, és a gomb megnyomásával felkapcsolódik majd a Fény utca is, ami szintén már 2013 óta egy megszokott eleme a királynapoknak, vagyis a koronázás ünnepjátékoknak, most már az egész Székesfehérvári királynapoknak, ami idén a Ciszter templom és a Szent István Király Múzeum rendház épületének homlokzatán lesz majd látható. Történelmi képregényként? Így van, egy történelmi képregény, ami ebben az évben negyedik Bélát mutatja be, az ő munkásságát, életét és uralkodását. Igazából ez egy mozgó történelmi képregény, ahogy említetted is. Az Anzsó krónika és a képes krónika illusztrációi alapján készül el, és Magyar Ósi Éva az, aki most már 13 óta együtt dolgozik velünk, és ő készíti el ezt a kis képregény nekünk. Hogyha már épületvetítésről beszélünk, akkor most már mondhatjuk azt, hogy hagyományosan még egy helyszínen várja nagyon szép látvány az ide látogatókat, mégpedig itt tőlünk nem is olyan messze, az Icsi-liget sarkán érdemes lesz majd nézelődni. Hát ha második alkalmat, vagy a második évet már nevezhetjük hagyománynak, akkor igen, szerintem hagyomány. Szerintem az már hagyomány. Tavaly már hagyomány indító szándékkal hoztuk ide ezt a 3D-s épületvetítést, egy mapping vetítést, ennek ez a hivatalos neve. Egy világhírű fiatalember az, aki ezt megalkotja. A tavalyi évben is nagyon várta ezt a munkát, és egy nagyon jó együttműködésben tudtuk létrehozni ezt az épületvetítést, úgyhogy aki tavaly ezt látta, az idén sem fog csalódni. Ő Boldos László Zsolt egyébként, aki a világ minden táján készít ilyen épületvetítéseket, ilyen mappingvetítést. Az idei évben kifejezetten újdonságokkal készül erre a projektre. Mi már ebből is láttunk részleteket, úgyhogy mindenkinek csak ajánlani tudom. Aki tavaly látta és megfogta a látvány, az egész hatás, annak azért, aki pedig nem látta, annak azt hiszem, hogy meg kell, hogy nézze. És ez 9-10-11-én látható is mind a három napon. Az is már egy ilyen fix elem, vagy fix programelem itt a fesztiválban, hogy könnyűzenei koncertekre is várják az érdeklődőket itt a Icsi-ligetnél. Az idei fellépőkről mit tudhatunk, illetve mely napokon lesznek majd ezek a könnyűzenei koncertek? Hogyha jól emlékszem, az időpont az 19.30-as kezdet lesz, ugye? Igen, az időpontok 19.30. Ez leginkább azért, hogy időben be tudjuk fejezni, és már az éjszakában ne legyünk túl hangosak a területen. Másrészt azért, hogy a 21 órakor kezdődő koronázási szertartásjáték is megfelelő körülmények között tudjon zajlani majd a Nemzeti Emlékhelyen. Augusztus 10-én lesz az első koncertünk, akkor a Budapest Bárt látjuk vendégül, akik szintén visszatérő fellépői Székesfehérvárnak. 13-ban voltak azt hiszem utoljára a városunkban egy ilyen nagyobb jellegű koncerten, úgyhogy ők lesznek az első fellépők. Utána 11-től átadjuk az Icsi Színpadot a Néptáncfesztivál programjainak és esti gáláinak. 16-án operett programunk lesz, 17-én egy Rúzsa Magdi koncertre várunk mindenkit, 18-án egy különleges
kooperációs munkaeredményeként a Blaha Louisiana és az Alba Régia Szimfonikus Zenekar közös akusztik koncertjét valósítjuk meg itt a helyszínen. 20-án pedig itt az Icsi színpadhoz egy záró programként az Alba Régia Táncegyüttes 70 éves gálaműsorát nézhetik meg azok, akik nem fértek volna be a Táncvilágnapján a Vörösmarty Színházba, és azt hiszem nagyon sokan vannak így ezzel. Mondhatjuk, hogy a 20-ai néptánc is most már évek óta hagyomány, hiszen az is egy fix eleme az eseménynek, Táncra Magyar programként korábban is évről évre hagyomány volt, és ez akkor az idei évben is így lesz. Igen, az idei évben is ezzel készülünk, mégiscsak Szent István ünnepéről van szó, ilyenkor megmutatjuk azt, hogy a magyar néptánc, a magyar népzene milyen gyönyörű, és hány ember tud ez megfogni. Nagyon sokan kíváncsiak ilyenkor erre, úgyhogy idén is nagyon sokakat várunk szeretettel a színpad elé. Aztán még majd lesz itt szó az Art Caféban az említendő programelemekről, de hát fúvósok lesznek itt minden mennyiségben, hiszen lesz itt ifjúsági fúvós zenekari fesztivál is, meg hát a hagyományos Ricsai Richard Katona a zenekari fesztiválnak is otthont ad az elkövetkező időszak. Igen, a fúvós zene azt hiszem egy olyan program, ami mindenkit megfog. Hiszen ha csak végsétálunk a főutcán is valahol utcazenészeket találunk, az is általában fúvós körítéssel van. Hát a mókust is körbevették rögtön, tehát szerintem a zene is. Így van, maga a zene is, igen, és a fúvós zenekarok is itt köztünk fognak játszani, tehát ez nem egy olyan program, amikor ők felállnak egy színpadra, és a színpad előtt ülve a székeken nézhetjük őket, hanem közöttünk fognak játszani. Igaz ez az augusztus 10-ei Fehérvári Fúvós Fesztiválra is, ami az ifjúsági fúvós zenekar szervezésében zajlik, és ők látják vendégül azokat a fúvós zenekarokat, akik ide látogatnak hozzánk, és a város különböző pontjain fognak zenélni végig a főutcán, és a Városház tér azért egy olyan kiemelt helyszíne ennek a programnak is, ahol több alkalommal játszanak délután, és ahol egy közös zenekari koncerttel fogják zárni az estét. Augusztus 16-án pedig Fricsai Katona Zenekari Fesztivál. Itt szintén 4 csapat fog bemutatkozni. Ebből az egyik a mi helyőrségi zenekarunk, akik az egész Fricsai Katona Zenekari Fesztivál szervezői. Őket is itt lehet majd látni már 16:45-től a város, belváros több pontján, és utána 17 órakor bevonulnak a Városháztérre, ahol szakalaki bemutatókat fognak majd prezentálni. Gyepsó majd... az ő nyelvükön, ugye? Gyepsó, gyepsónak is nevezhetjük ezt. Szerintem erről majd Ruf Tamás Karnagy úr nagyon sokat fog beszélni, hiszen ő az, aki igazán el tudja mondani, hogy mi ez a gyepsó. Ami fontos, és amit tudni kell róla, az az, hogy ilyenkor a katonazenészek egy picit könnyedebb stílus felé is elmozdulnak, és olyan közkedvelt, ismert, sokak által szeretett számokat is játszanak, különböző szakalaki bemutatóval, tehát ők meg is mozdulnak a zene közben, ami azt hiszem egy különleges produkciónak számít. A Fricsai Richard Katona Zenekari Fesztivál házigazdája, a Székesfehérvár helyőrségi zenekar egy kis ízelítőt is hozott a Fehérvár Televízió Art Café Fehérvár című műsorába a fesztiválon elhangzó darabokból, repertoárból. We'll be right back.
24. alkalommal táncol a világ Székesfehérváron, immár ennyi esztendős a Nemzetközi Néptánc Fesztivál. A királyi napok programjairól Juhász Zsófia és Majoros Róbert tájékoztattak. 8 külföldi vendégünk lesz, Brazíliából, Kolumbiából, Tajvánról, Indonéziából, Kanadából, Makedóniából, Törökországból, Szlovákiából jönnek hozzá. Gratulálok! Pedig nálam van a puska. De egyébként én azt gondolom, hogy nyilván ezen kívül, a 8 együttesen kívül ott lesz a házigazda Alba Régia Tánc Együttes is, gyerekcsoportostól szenior csoportig bezárólag, illetve két hazai együttes is, a Színva Völgy, illetve a Hajdú Tánc Együttes is a Páva Gálán képviselteti magát. Ez a 8 külföldi együttes most így végignézve videókat, ridereket, mindent, azt gondolom, hogy egy nagyon, nagyon erős 8 együttes lesz most tényleg. Mi alapján kaptak ők meghívást? Voltak-e már valamelyik együttes is itt, akár a királyi napokon, vagy más rendezvényen, találkoztatok-e már velük? Az egyik, a kolumbiai együttes, az tavaly 2018-ban, amikor voltunk Mexikóban, az együttessel ott ismerkedtünk meg velük, és azon kívül, hogy nagyon jó barátságba kerültünk velük, azt is láttuk, hogy egy nagyon profi színvonalú táncegyüttest láthatunk, ők is ugyanúgy meg tudnak halni a színpadon, mint mi, úgyhogy ez nagyon jó volt látni. Egy nagyon energikus és nagyon vidám közben, tehát nem munkaszagú, hanem egy nagyon jó életérzést közvetítő csapat. Én szerintem lehetséges, hogy ők egy profi együttes egyébként, tehát őket például innen ismerjük. Egyébként a többiek pedig, akik meghívást kaptak, az vagy régi kapcsolat, vagy teljesen újonnan jelentkező csoportokból jött össze. Ugye meghívott együttesekről ejtettünk szót, a program dömping kavalkádnak vannak fix elemei, ugye a Néptánc Fesztivál kapcsán, hiszen most már mondhatjuk, hogy hagyomány a gyermekjátszó, akkor az utcazenészek is most már egy ilyen fix programelemként jelen vannak, de mégis mit lehet tudni az elkövetkező napokról? Ugye nekünk is az a célunk, hogy ne zárjuk be ezt a fesztivált a táncház falai közé, hanem ha már itt van ez a gyönyörű belváros, és itt van ez a klassz barokk kacskaringos utcával megáldott belvárosunk, akkor használjuk ki ezt a teret, és teljesen természetes, hogy ezeket a programelemeket be tudjuk rakni azokba a kis ficakokba, a kis sarkokba, ahol aztán ugye nyilván van lehetőség is megnézni, meg részt is venni benne. Ezeket a programelemeket egyébként tulajdonképpen én azt látom, hogy így próbáljuk áttanítani a más csoportoknak is, tehát akik nálunk itt vannak, eljönnek Fehérvárra, és egy picit így meglepődve szokták, vagy érdeklődve fogadják ezt a gyerekjátszó táncot, mert azért ez nem általános, hogy egy országban ennyire figyeljenek a generációknak a nevelésére, a hagyományápolásra, tehát hogy persze táncolnak a táncegyüttesben, de azért nálunk tudjuk, hogy a táncház mozgalom révén, meg ugye nyilván a maga a táncház, mint örökség, kulturális örökségnek a részeként, azért ez egy olyan pedagógiai eleme ennek az egész mozgalomnak, amivel biztosítjuk azt is, hogy valahol és valamikor mindenki fog találkozni a népi játékokkal, és ezt nem árt mindig felidézni, és nem árt aztán, hogyha az óvodában újra találkoznak, és mi ezeket mindenhol is minden fronton megerősítjük. Egyébként egy új elem, amit tavaly végülis már régóta megtehettünk volna, de valahogy ez nekünk is így kényelmesebb volt, és most viszont tényleg tavaly elhatároztuk, hogy sokkal több energiát fogunk arra fordítani, hogy vagy a szociális hátrányos helyzetben lévők, vagy esetleg a handicappel élő olyan fehérvári, akik nem tudnak elmozdulni az otthonukból, vagy kifejezetten az otthonokból, mert bentlakásos intézményekben élnek, hogy mi megyünk el, mi visszük el nekik a csoportokat, és ez már nagyon jól működött a tavalyi évben, és 3 szociális intézménybe mentünk el, és ezt az idén is szeretnénk. És ezt a csoportok egyébként ezt már megszokták, hiszen ezt mi is, amikor külföldön vagyunk, rendszeresen visznek el bennünket idősek otthonába, a szociális intézményekbe, ahol más jellegű örömben és más jellegű fogadtatásban van részünk, mint például itt az utcán. Jók ezek a visszajelzések nyilván az együtteseknek is, nem?
Abszolút, ezt tapasztalatból tudjuk mondani, hogy 10-15 éve, amikor mi egyszer csak ott Hollandiába vagy Finnországba, egyszer csak ott találtuk magunkat egy ilyen intézménybe, és először nekünk is furcsa volt, hogy egyáltalán hogy fogják ezt venni, de én azt gondolom, hogy bármikor került erre sorra végére, mindig úgy tértünk el haza onnan, hogy hú, ez egy nagyon nagy töltet volt, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez mindig működik. Egy kicsit más, hogy kell megközelíteni, nyilván egy kicsit nehezebb először, de azt gondolom, hogy azt a plusz visszajelzést, meg szeretetet azért ez nagyon meghálálja. No, ugye lesz egy fesztivál nyitán, és akkor gyakorlatilag onnantól kezdve bele is sodródhatnak az ide érkező látogatók a Néptánc Fesztiválnak a programjaiba. Ez ugye jó lenne, tehát először is tisztázzunk ki ez a királyi napokat. Én azt gondolom, hogy az Alborégia táncegyüttes, mint a királyi napok névadója, ezt egyébként már ilyen formában egy el tudja engedni, hiszen ez a 10-11 nap, ez Fehérváré. Ez teljesen mindegy, hogy most ebben a 10 napban melyik elem éppen milyen elnevezése jár, hiszen ennek a gyűjtőneve a királyi napok. Nekünk ez a királyi napok nemzetközi néptáncfesztivál néven fut az esemény, aminek egyébként 11-e lesz a nyitó napja, és akkor itt a Zicsi színpadon ugye a nyitó gálának lehetnek a részesei. De még egyszer mondom, hogy ez szinte, mivel az Alborégia Táncegyüttese szinte 10 nap során folyamatosan találkozunk, hiszen augusztus 20-án is mi koronázunk meg ezt a 10 napot. Én azt gondolom, hogy nehéz így különbséget tenni, hogy jó napot kívánok, most már ön a Nemzetközi Néptánc Fesztiválon van, vagy jó napot kívánok, ön most már a szertartáson van. Nem is ez a cél, de mégis azt gondolom, hogy annak a 11 napnak mégis a fókuszában a néptánc van, és a nemzetközi néptánc, és az, hogy a kultúrák között sétálunk, adjuk, kapjuk az információkat, az impulzusokat, és tényleg én azt gondolom, hogy van olyan kedves néző most is a tévé előtt ül, aki nem tehette meg, hogy mondjuk eljusson a világ másik részére, és most tulajdonképpen a mi szlogenünk az, hogy házhoz jön a világ, úgyhogy Fehérvárra jön a világ. És akkor idén is vendégül látjuk a világot. Idén is, és egyébként azt meg mindig tudni kell, és erre igen büszke vagyok, hogy a legjobb házigazda az Alborégia Táncegyüttes. Tehát azért most a Robival az utóbbi időben is rengeteg nemzetközi fesztiválon voltunk, de mindig azt éreztük, hogy ennél sokkal jobban csináljuk. Tehát ezt is jobban csinálnak, meg ezt is. És nem azért, mert nagyképűek vagyunk, hanem mert a tánc együttes, aki a házigazda, az egészen másképp közelít egy rendezvénynek a megszervezéséhez. Tehát nekünk azt is néznünk kell, hogy a táncosok jól érezzék magukat. Tehát nem kell őket halálra vonultatni, egyfolytában szerepeltetni, mert akkor érzik magukat, és ők is jól, ha itt leülhetnek egy kávéra, vagy egy borra, vagy ők is így részesei lehetnek ennek a nyüzsgésnek. Így van. Azért a programokról mégiscsak néhány gondolatot. Lesz ugye megnyitó, lesznek a hagyományos Zicsi színpados bemutatók nagyjából 18 órától esténként, hogyha jól emlékszem most így a programmenetrend, és hát természetesen a táncház is nyitva áll az este folyamán, ahol egy igazán különleges barangolásra vártok majd mindenkit. Szerintem elmondtál mindent egyébként, mert tényleg erről fog szólni. Ezen kívül, amit talán nem említettél, az délelőtt, mert már délelőtt kezdődik a közönséggel való találkozás 11 órától, ami egy 2-3 éve már nagyon jól bevált. Itt a Mátyás király szobornál a királyi játéktér kezdődik. Ott azt szoktuk kérni a csoportoktól, hogy ami megint csak először nekik nagyon furcsa, hogy egy picit így ne csak a táncot mutassák be, hanem hogy ott például a népi sportjáték, ami nálunk is egy teljesen működő iskolákban is a métázás, ismerik a gyerekek, hogy egy picit ezeket az egyéb sportjátékokat is mutassák be. Ez nem mindig sikerül, valamikor egy hatalmas táncházat tartanak, és egyébként az is ugyanúgy működik. Tehát az, hogy közel lehetnek a gyerekek ezekhez a táncosokhoz, megfoghatják a kezüket, ruhájukat megérintetik, szerintem ennél jobb nincs, amikor valamilyen ennyire interaktív, úgyhogy 11 órakor ezzel veszi kezdetét a nap. Utána 3 órától, vagy 4 órától a gyerekjáték. Igen, a gyerekjátszóval folytatódik tovább, ami viszont már a táncház épületén belül van, és ott abszolút, ahogy a magyar gyerekjátszót szoktuk tartani, azt szoktuk kérni a csoportoktól, hogy vonják be ezekbe a táncokba a gyerekeket. Utána 17 órától térzene, és 18 órától pedig a gálaműsor kezdődik, egészen este 9:30-ig, és utána
vasárnap pedig nem áll meg a program, mert a táncházba hajnalig várjuk a folkesteken a nézőket. Hetedik felvonásához érkezett az Árpádház nagy királyainak emléket állító sorozat Szent István, Szent László, Könyves Kálmán, II. Béla, III. Béla és II. András után 2019-ben a II. Hónalapító, IV. Béla király koronázási szertartását és életét viszi színre Szikora János rendező. IV. Béla ról szóló általános tudásunkat szeretném ebben az előadásban kibővíteni. És egyfelől itt vissza kell mennünk a gyerekkoráig, addig a gyerekkorig, amiből egyébként tavaly a nézők láthattak epizódot II. András koronázásakor, hiszen II. András felesége volt Gertrúd, Gertrúd volt IV. Béla édesanyja, és ő bizony jelen volt azon a pilisi mészárláson, nyugodtan használhatjuk ezt a szót. Tehát ez egy gyerekkori trauma, ami ezt az embert elkísérte egész kisgyerekkorától, azt hiszem, az élete végéig. Egyfelől tehát ezek a gyerekkori élmények, a fiatalság élménye, és aztán egy, azt gondolom, kevéssé ismert epizódja az életnek, nevezetesen egy hatalmas konfliktusa a saját fiával. Az közismert, hogy mennyire rossz volt a viszony a II. Andrással, az apjával, lázadt az apja ellen. És aztán milyen különös a sors, fordul az élet, és egyszer csak ő lesz az apuka, és ugyanúgy szembe találkozik egy szemtelen, agresszív, beolvasó gyerekkel, 5. Istvánnal, akiből később egyébként uralkodó is lesz. Tehát mindezeken túl, azonban valóban ez az ember egy jóformán teljesen elpusztított országot állított talpára. És épp említettem ugye a színészeknek, hogy 1241 telén, amikor a tatárok ugye tomboltak az országban, akkor egy bajorországi kolostor évkönyvében azt a mondatot írták le, hogy a magyar királyság 350 év után megszűnt. És az, hogy ez a bejegyzés mégsem vált valóságá, azt tulajdonképpen IV. Bélának köszönhetjük. A karakterekről, a szereposztásról, illetve számodra akár a karakter megformálásáról, mi az, amit már így nagyjából körvonalakban látsz vagy gondolsz? Hát, amit lehet róla tudni, hála Istennek azért róla már maradtak fent írások és emlékek, és főleg ugye a visegrádi várfalán már kint van, hogy azt Laszkaris Mária építette a saját hozományából, az otthonról hozott ékszerek árából. Tehát sok mindent tudunk, hát a legvonzóbb benne az, hogy 10 gyermeket szült, és az nem akármilyen család volt, hiszen szenteket és boldogokat tudott adni a hazának, meg a nagyvilágnak, és azért ez erre nem minden nő képes, úgy gondolom, és ráadásul vagy 50 évig éltek, azt hiszem, boldog házasságban Bélával, pedig nem volt egyszerű az ő saját prózai hétköznapi sorsuk sem, hiszen szét akarták őket választani, de hát abba sem egyezett bele a pápa, úgyhogy őket azt hiszem a szeretettük, a szerelmük tartotta egybe, és hát nem akármilyen szellemiségben nevelték nyilván ezeket a gyermekeket. Gondoljunk csak Margitra. Elég, ha valaki ismeri ugye a Nyulak Margitját, az ő életét. Én is először ott találkoztam vele, Kodolányi regényében, meg Móra Ferencnél. Úgyhogy ezek voltak a kedvenc gyermekkori olvasmányaim, és nagyon jó, hogy most ezeket így mind birtokolhatom, ezt a sok tudást. Milyen érdekes, csak hogy kiegészítve Annát, hogy tényleg ez egy fantasztikus család volt, és hogy milyen erős volt köztük a kötelék, azt mutatja a szomorú vég is, hogy ez a nagyon erős család egyszer csak mint a kártyavár néhány hónap alatt összeomlott. 1270-ben meghalt a Margit, összeomlott a papa, néhány hónap múlva meghalt, ettől összeomlott a mama, és néhány hónap múlva eltemették. Tehát ez a fantasztikus emberi együttes egyszer csak, mint a kártyavár összeomlik, mert annyira nagy, azt mondom, tehát ők hihetetlenül tarthatták egymást, fogták egymást. És még egy érdekes adalék, ugye épp ma elmondtam az olvasó próbán, hogy én a szabadságomat Horvátországban töltöttem, és hát nem hagytam ki azt a lehetőséget, hogy meglátogassam Klissza várát, ahol Szent Margit született. És hát egy fantasztikus helyen van ez a vár,
De ha arra gondolok, hogy hát aki járt Horvátországban, az pontosan tudja, hogy miről beszélek, amikor az autópályát suhanva, hogy balra-jobbra nézünk, hogy úristen, itt micsoda hegyek vannak, és vajon hogyan közlekedtek itt az emberek, amikor nem volt autópálya, ösvények is alig. És gondoljunk bele, ez a Laskaris Mária 8 gyerekkel az udvartartásával menekül Klissza várába. Ez valami emberfeletti dolog lehetett. Képzelni ma már, hogy ez hogy történhetett, tényleg szekereket, gyalog. És plusz hozzá még terhes volt, hiszen rövidesen megszülte Margitot, a 9. gyereket. Tehát ez fantasztikus, fantasztikus ez teljesítmény. Ma is nagy kihívás lenne, én azt igen, gondolom. Azt hiszem. Nemzeti emlékhely mellett ugye egyik évben sem tudunk elmenni, hiszen ez egy olyan szakrális helyszín, egy olyan szakrális tér, ami szerintem még egy plusz töltetet ad. Legalábbis nézőként én azt gondolom, hogy mindenképpen, de gondolom, hogy résztvevő alkotóként is. Hát nekem meg különösen jó érzés, hogy az én gimnazista koromban jó, ha a nevét tudtuk a Romkertnek, és aztán olyan sokszor... Amit mindenki Romkertnek emlegetett. Mindenki Romkertnek emlegetett ma is, de tényleg tehát szó nem lehetett arról, hogy a múltunkról beszéljünk, vagy akár csak a koronázóváros voltáról. Hát ez szenzációs szerintem ez a sorozat ebből a szempontból, hogy ma már mindenki jöhet és tanulhat ebből, és hát visszaidézhetjük a múltunkat, ez egészen egyszerű. Nekem nagyon jó érzés, mert én megértem a másik oldalát is, amikor erről titok volt. Nem tudtam szó nélkül ma megállni, és ezt említettem is a színészeknek, hogy azért itt nagyon sokat tettek annak érdekében, hogy ez a templom örökre eltűnjen a földszínéről, de nem csak a földszínéről, hanem az emberek emlékezetéből is töröljük ki. Gondoljunk bele abba, csak sokszor nem gondolunk bele, hogy kimennek a törökök. Magyarország Habsburg uralom alá kerül, de még áll a templom. Miért nem építették föl? Miért nem renoválták? Miért Pozsonyba vitték a koronázást? Miért van az, hogy egyszer csak azt mondták a Habsburgok, hogy mostantól Pozsonyba koronázunk? Miért 500 évig itt koronáztak? Miért hagyták szétporladni a falakat? Miért dózerolták le? Miért pusztították el? Azt gondolom, hogy ezek nagyon releváns kérdések, de ez évről évre visszatérő szertartási játékok talán ahhoz segítenek, hogy ez visszakerüljön az emberek emlékezetébe. Ilyen 7. koronázási szertartási játék van, és mind a hétben részt vettem. István óta benne vagyok. Ott szertartásmester voltam, utána voltam koronázó érsek, aztán mesélő, narrátor, és az idén is narrátor leszek. Hát fantasztikus, fantasztikus végig követni a királyoknak az életét, fantasztikus ezen a helyen játszani. Minden évben Székesfehérvár a város vendégszeretetét élvezni, imádom itt az utcákat, a szállodát, a étkezés, a éttermeket, presszókat. Nagyon-nagyon szeretem ezt a várost. Szerintem meg mi nyertünk egy jó narrátor hangot. Igen, hát ez a hang fantasztikus, és hát amiről beszélt az is, úgyhogy nincs is mit hozzátenni szerintem. Azt most már megtudtuk itt az imént a Juhász Zsófitól, hogy készül egy applikáció. Igen, majd utána gyakorlatilag elmondta, és ez nem baj, mert hogy ők dolgoztak nagyon sokat rajta. Valóban egy applikáció fogja segíteni mindenkinek az eligazodásra a Királyi Napok rendezvény dömpingjébe. Ugye ez egy másfél hetes rendezvény, egy fantasztikus történelmi fesztivál, kulturális fesztivál, és ez az applikáció lehetőséget ad arra, hogy okostelefonon is lehessen követni, hogy mikor, milyen program, hol, hány órakor kezdődik, mit érdemes róla tudni. Térkép lesz az applikáción elérhető, és csütörtöktől pedig letölthető, hogy biztatok mindenkit, hogy a telefonjára is vigye rá koronázást, ahogyha erről beszélünk, vagy éppen a Néptáncfesztivált, vagy éppen a különböző egyéb fesztivál elemeket, kiállításokat, konferenciát, és sok-sok minden szépségét ennek a másfél hétnek. Nem véletlen, hogy a város életének talán legfontosabb másfél hete minden esztendőben, és azt hiszem, hogy az augusztusunk most már elképzelhetetlen is lenne Királyi Napok nélkül. Okostelefonon is, de leginkább élőben. Én azt találkozásokat pártfogom, azokat támogatom, jöjjön azért mindenki össze, az applikáció legyen ott, de az csak egy találkozási lehetőséget adjon mindenki számára. Ez a fantasztikus ebben az egészben az a hangulat, ami ilyenkor a várost megszállja, hogy elhangoztak, tele vannak a teraszok, az emberek találkoznak, beszélgetnek, jól érzik magukat, mosolyognak,
jókedvűek, és azt hiszem, hogy talán ettől igazán élő a város. A találkozások, és már itt volt róla szó, hogy nagyon érdeklődőek a fehérváriak. Gondolom, hogy a próbák során is folyamatosan ezt megélitek és megtapasztaljátok ott a Nemzeti Emlékhely környékén. Igen, elkezdünk próbálni, és ugye hát sétálnak az emberek, és meg mi ez? Aztán már nagyon sokan tudják, hogy mi ez, és azért állnak meg, hogy most, ja, most ki lesz most a király, akit idén megkoronáznak, és akkor megnyugszunk, hogy lesz közönségünk. Én a helyről akarok beszélni, mikor az Istvánt koronáztuk, vagy az István koronázását elevenítettük fel, akkor az elején, mint narrátor, illetve akkor ilyen szertartásmesternek hívtak, bejöttem. Az elképesztő élmény egy embernek, 2500 ember, én úgy tudom, annyian férnek be, talán Szegeden férnek be többen. És akkor elkezdeni, hogy jönnek az emberek, özönlenek Pestről, és ide jönnek a koronázásra, és ezt fölvezetni az embereknek ezen a helyen, ahol egy koronázási templom állt, hogy ide temetkeztek a királyaink. Ez lehet nem morbid is, hogy hol mi, temetkezési helyek fölött csináltok színházat. De mivel itt történt a koronázás is, ezért nem hiszem, hogy lenne autentikusabb, ezt szokták mondani, szóval lenne sokkal hitelesebb hely. Nem lehetne ezt máshogy csinálni, mint itt. És ahogy Szikora igazgató úr és a rendező, a darab, illetve magának a szertartásnak a rendezője mondta, hogy a lelkekben szeretné fölépíteni ezt a székesegyházat, ami ugye romokban van. Tehát ez egy olyan felemelő érzés, és szerintem a néző is érzi ezt. Tehát nekem látták családtagjaim, és belementünk ebbe, hogy és mit éreztetek, és azt mondja, hogy akkor, amikor azt mondta, hogy akarod ezt az országot, és ő ott térdel, és azt mondja, hogy akarom. És azt mondta, hogy hát a lúd börzött a háta, hogy ez akkor itt hangzott el, és ezeket a szavakat mondták a koronázó érsek és a királyszat. Nagyon-nagyon megfogja a nézőket, pontosan amiatt, hogy ezen a helyen hangoznak el ezek a szavak. Annyira jókat mondott egy őző szerintem. Mondani, hogy szokták, nincs mit hozzátenni, olyan tökéletes volt. Valóban ez a hely erről szól, és nagyon érdekes volt, ma 5 órakor köszönthettük azt a 60 fiatalt, határon túlról érkezett fiatalt, aki a Rákóczi Szövetséggel kötött együttműködés keretében, már tavaly is egy tábor keretében volt itt Székesfehérváron, és vettek részt a fiatalok a koronázási szertartásjátékban is, és ma is. És kérdezte Szikora János tőlük, hogy ki az, aki visszatért, tehát aki a tavalyi táborban is itt volt már, és a nagy többségük fölemelte a kezét. És azt hiszem, hogy ez egy nagyon-nagyon szép visszaigazolása volt, pedig ők 10 évesek, ugye? Azt szoktuk mondani, hallgatni, hogy hát őket ez nem mozgatja meg, de itt látszik, hogy de nagyon is maga a helyszelleme, ez az egész másfél hetes forgatag, elmondták, hogy ez nagyon-nagyon hiányzott nekik, és szerettek volna mindenképpen jelentkezni a táborba és visszatérni, és nagy izgalommal várják magát a szertartásjáték való részvételt is, de önmagában ezt a másfél hetet is. És én ezt szeretném is hangsúlyozni, hogy ez valóban egy nagyon gazdag programkínálat. Hát ez a kis füzetecske, az gyakorlatilag ma már nem füzet, hanem egy minikönyv. És ez tartalmazza ennek a másfél hétnek valamennyi programját, helyszínét, a résztvevőket, időpontos időpontokat, helyszíneket. Szerintem joggal lehet rá a város büszke, nem elfelejtve, hogy rengetegen dolgoznak az előkészítésen, érdemes talán itt is megköszönni nekik ezt a építkező munkát, aztán a lebonyolításban való részvételt, ma este köszöntjük azokat az önkénteseket, akik önkéntesként segítik, támogatják a szervezőket a különböző programokon és helyszíneken, és azt hiszem, hogy ez egy szép összefogás ma már a város életében. A szállodák megteltek a következő másfél-két hétre, gyakorlatilag nincsen már szabad szóba. Rengetegen jöttek határon innenről, jöttek külföldről is. Remélem, hogy mindenki nagyon jól és otthon fogja magát érezni Fehérváron.